Sok szeretettel üdvözlünk benneteket Csilla és Erika parapszichológusok eszmecseréjén. Én Pál Csilla vagyok, parapszichológus. Én pedig a Csádiné Váradi Erika parapszichológus vagyok. A mai témánk pedig nem más, mint a sors és személyiségelemző rendszerek, és arról fogunk beszélni, hogy ez miért jó. Igen, arról beszélgettünk Csillával, hogy borzasztóan sok a frusztrált, feszengő, szorongó ember, és azok az emberek, akik a családjukban nem biztos, hogy túl jól érzik magukat, és hogy vannak olyan családtagok, akik egyszerűen összefeszülnek. És kerestük azt a témát, hogy mivel tudnánk nektek most a legtöbbet adni ehhez, hogy hogyan lehet elindulni azon az úton, hogy ebből kivászorogjatok. Mi lehet az oka annak, amikor a családtagok így egymásnak feszülnek, és igazából soha nincs igazi megértés? Valójában azért, mert nem ismerik önmagukat, nem ismerik a saját működésüket, hanem ösztönösen és zsigerileg reagálnak bizonyos dolgokra. Holott, hogyha tudatosak lennének önmagukra, akkor valószínűleg, hogyha egy konfliktusos helyzet jönne, akkor már teljesen másképp reagálnának rá, mint mondjuk korábban. Igen. Menjünk vissza a legelejére. Tehát amikor a világra jön egy gyermek, ott jó esetben ugye két szülő várja ezt a babát, akik mögött még jobb esetben még nagyszülők is vannak, és különböző családtagok. Viszont minden fölmenő már rendelkezik egy bizonyos tapasztalati úttal, mindenkinek megvan a saját szülői mintája, mindenkire hatottak a családtagok, és utána a környezete. Viszont nagyon sokszor elhangzik az, amikor jön egy jövevény a családba, hogy na én biztos máshogy fogom csinálni, mint a szüleim. Vagy van a másik példa, amikor valaki annyira úgy gondolja, hogy őt mennyire szerették és mennyire jó volt a gyerekkora, én ezeket biztos, hogy ugyanúgy szeretném csinálni, mert ha egy kicsit is hasonlítok az anyámra vagy az apámra, akkor én már biztos nagyon jó szülő leszek. Na de hát mind a kettő egyébként ugyanazt akarja. Miből gondoljuk, hogy az a pici baba az ugyanazzal a szükséglettel jön a világra, mint amivel mi? Hát ez egy téveszme, mert hogy nagyon furcsa a helyzet, mert hogy tény, hogy a testedből születik az a gyermek, és egy volt veled valamikor, viszont onnantól kezdve, hogy ő kibújik és az első levegőt ugye a tüdejébe beszippantja, ő egy teljesen különálló lélek, egy teljesen egyéni sorsfeladattal, ami lehet, hogy merőben más lesz, mint ami a szülőknek az eddigi útja volt, és a családban egy hatalmas kanyart fog hozni egy gyerek. És mégsem tudnak a szülők ehhez idomulni, sőt, nagyon sokszor ugye konfliktusos helyzeteket hoz, és ilyenkor jön az, hogy ez a gyerek kezelhetetlen, és a többi, és a többi. Na hát, ez volt ugye az alapfelállás, amiről beszéltünk, hogy hogyan lehet ezeket megelőzni, és hogyan lehet mondjuk valaki jó szülő, jobb szülő, mint ami mondjuk a szüleink voltak, és ezzel nem lekicsinyelve, jól mondtam ezt a szót, nem ugye? Nem baj. Nem azt mondván, hogy ők rossz feladatot végeztek, mert mindenki, amit kapott, arra volt szüksége, viszont igenis kimondhatjuk, hogy ma már ezeket lehet jobban csinálni, mert hogy ezeket tanulni is lehet, és egyre több olyan szakember van, aki ezzel foglalkozik, és ezt az alappillért le tudja tenni, és egy kész személyiség és sorselemző rendszert, hogyha így odaad, amikor megszületik a gyerek, mert ugye azon a pillanattal, amikor ő megszületik, abban a pillanatban minden benne van, akkor teljesen máshogy tudnánk őket kezelni. És mi szükséges ehhez? Mire van szükség? A nevére és a születésére. A születés pontos dátumára, ha még időpontja is van, akkor az még jobb, mert hogyha a szakember egy kicsit még ért az asztrológiához is, akkor még onnan még többet meg tud mondani, de minimum egy aszcendens ugye a születés pillanatából.
és nincsen semmi másra szükség. Nem kell, hogy ott legyen a baba, nem kell, hogy ott legyen senki. Például parapszichológusként ugye mondhatjuk, hogy mi is vállalunk ilyet. Nagyon egyszerű, aki szeretné ezt megtudni, ezt a csomagot, az jelentkezik nálunk, mi magunk nekiülünk, elvégezzük, és utána, ha szükséges, vagy szeretné a másik fél, akkor egy konzultáció keretén belül ezeket átbeszélni, ha nem, akkor egy írásos formában át lehet nekik adni, és akkor ő tudja tanulmányozni. És mit mutathat meg egy ilyen sorselemző rendszer? Mire lehet használni, úgymond? Na, tehát az egyik és legfontosabb a személyiség, ami megmutatja 3 szinten, fizikai, érzelmi és gondolati szinten, hogy ki milyen mentalitású, milyen beállítottságú, nem is tudom pontosan, hogy fogalmazzam meg. Egyrésztről meg lehet azt tudni, hogy mennyi terhet bír valaki, mennyi pihenésre van szüksége, és hogyan érvényesíti az akaratát. Meg lehet azt tudni, hogy hogyan fejezi ki az érzelmeit, mennyit bír, mennyi érzelmi terhet bír, és hogyha ő érzelmileg elfáradt, akkor hogyan változik és stressz helyzetben mivé változik, illetve meg lehet azt tudni, hogy ő hogyan gondolkodik, mennyire logikusan látja, vagy mennyire pont ellentétesen látja, mennyire tud fantáziavilágban élni, és akár egy tényleg ilyen mese álomvilágot teremteni maga körül az illető. Arról esetleg tudsz nekem mesélni, hogy neked mit okozott az, hogyha mondjuk nem pihentél eleget, hogy érezted magad? Igen, és ez amúgy jó is, hogy így behozod, beszélgessünk ilyen példákról, hogy hol lehet az a csavar, amit már a szülő mondjuk egy gyereknél, és utána később akár egy párkapcsolatban mondjuk ilyen eltéréseket okozhat. Például én egy olyan típusba tartozok, akinek gyakrabban kell pihennie. És hogyha nem piheni ki magát, akkor átvált, és olyan lesz, mintha így a világ terhét is mindent elbírna, viszont előbb-utóbb összeomlik, és onnantól kezdve ilyen teljesen stresszes lesz, kiborul, és onnantól kezdve hasznavehetetlen. Viszont, hogyha gyakran pihenhet, akkor szépen tudja a dolgait csinálni. De ez nem azt jelenti, hogy kevesebb munkát végzek el például én, hanem annyit jelent, hogy mondjuk fél óránként 5 percre én megállok pihenni. Csak mondjuk ez valakinek szúrhatja a szemét, mondjuk már most így, hogy felnőtt létről beszélünk. Igen, mert sokan ezt úgy teszik meg, hogy dohányoznak. Mert nem meri azt mondani, gondolj bele, egy férfi ember, hogy ne haragudj, de nekem meg kell állnom pihenni. Ezért mit csinál? Kimegy és elszív egy cigit. És mit csinál? Inkább gyakrabban rágyújt, holott neki csak annyira lenne szüksége, hogy egy ilyen fél percig ne nézzen rá senki, ne szóljon hozzá senki, hadd üljön le és hadd vegyen 2 szusszanásnyi levegőt. És ugye gyereknél hol lehet elrontani? Mondjuk az ilyen gyerekek egyébként viszonylag ők jól bírják a korai kelést, ha időben lefekszenek. Náluk például az a fontos, hogy ugye így sokat tudjanak aludni. De hát az iskola rendszer. És akkor még hétvégén, gondolj bele, nálunk is mindig rendszeresen takarítás volt. Ha hagyták volna, hogy hétvégén tovább aludjak, csak az egyik napon, akkor teljesen más lett volna. Viszont így mi lett a vége? Szegény szüleim be tudnának róla számolni, nagyon sokat hőbörögtem, veszekedtem, frusztrált voltam, és egyetlen egy oka volt. Nem tudtam magamat kialudni, mert hogy hétvégén azzal kezdtük, hogy takarítás. Közben nekem az egyik napot körülbelül ágyban kellett volna töltenem egy ilyen heti iskola után. És hogy ugye mennyit jelent az, hogy az ember tudja magáról az, hogy mondjuk a pihenéssel kapcsolatosan, hogy mennyit kell pihenni, mert ráadásul most egy olyan világot élünk, ahol teljesíteni kell, ahol mutatni kell valamit, ahol valamit le kell tenni az asztalra, és hogyha ezt nem teszed meg, akkor ugye az embereknek az öme úgy érzi, hogy haszontalan és nincs semmi értékük, vagy semmit nem adtak így a világnak. Meg ugyanígy, ugye ez a pihenés, az alvás, az rám is nagyon jellemző, hogyha nem tudok eleget aludni, akkor eléggé morcos tudok lenni, és holott semmi bajom nincsen, csak
csak nem pihentem ki magam. Fogalmazunk meg pontosabban, nálad nem az eleget alvás, hanem te későn fekszel, és később, tehát neked tovább kell, hogy aludjál. Például a te típusodnak nincsen szüksége annyi alvásra, viszont te egy ilyen bagoly típus vagy. Ezért van az, hogy te például nehezebben kelsz. Na, a te típusod például ugye gyerekként mennyire durva. Reggel 8-ra legyél az iskolában, holott neked nem kéne még iskolában lenni, a te típusodnak még aludnia kéne olyankor. De legalább hétvégén hagyja már a szülő, hogy az a gyerek önmaga lehessen. És ezt egy beszélgetéssel meg lehet próbálni áthidalni, vagy tényleg, hogy a hétvégén legalább önmaga lehet valaki, az nagyon sokat segíthet. Vagy itt van például a mozgás. Rád ez milyen hatással volt, vagy... Én nagyon sokáig voltam az átbillent állapotomban, meg sokszor kerültem át, és én olyan mozgásokat választottam, hogy én túlterheltem magam, és utána viszont rá se tudtam nézni egyik sportra sem. Addig-meddig, míg meg nem találtam a saját sportomat. Persze annak is megvan a saját története, hogy most éppen miért nem tudok úgy járni, meg azóta begyűjtögettem mindenfélét, de nekem például sokkal könnyebb az, hogy egy ilyen kicsit könnyedebb mozgás, amikor még nem fáradok el annyira, hogy ez az ájulás határára kerülök. Ezt azért is hoztam fel a beszélgetés gyanánt, mert én például addig, amíg nem mentem el egy ilyen sorselemzésre, én nem tudtam arról, hogy nekem konkrétan kutya kötelességem mozogni, és valahol azt a rengeteg energiát, amivel rendelkezem, levezetni. Mert ha ezt nem teszem meg, akkor egyrészt a környezetem felé irányítom, de ami a legrosszabb, hogy saját magam ellen irányítom ezt a nagy energiát. És hogy nekem ez például sokat adott, sőt, nekem már most így a naptárban benne van, hogy 6. szakad, nekem kell menni az edzőterembe. És akkor ugye beszéltünk arról, hogy menjünk akkor tovább, tehát hogy ez oké, gyerekkorban ezek már így kontrollálhatóak, de van, ami kicsit később érik be, ugye például a szexualitás. Hányszor van olyan, hogy két ember tényleg nagyon szereti egymást, de pont a szexualitáson elcsúsznak a dolgok, mert az egyik félnek nagyobb étvágya van, mint a másiknak. Holott, ha ezt tudnánk egyébként egymással, akkor könnyebb lenne tolerálni, és meg lehetne találni az arany középutat, hogy akkor erre mi is lesz a megoldás, és ne emiatt menjen tönkre a párkapcsolat. Vagy érzelmileg. Vannak azok, akik, mint mondjuk én nagyon nagy érzelmi energiával bírok, és ha viszont elfáradok, vagy stresszes leszek, az ugye érzelmileg a stressz az minden embert érint. Ha érzelmileg stresszbe kerülök, akkor átbillenek egy ilyen teljesen hideg emberré, amikor viszont úgy tűnök, mint hogyha semmi nem érdekelne. Tehát, hogy ez a cseverből vederbe egyiket sem értik egyébként ugye a környezetemben, és nem is nagyon tudnak vele mit kezdeni. Sőt, azzal sem, hogy én mindig megbeszélem az érzelmeimet. Ez meg ráadásul ugye a mai világunknak egy hiányossága, hogy egy ilyen érzelmi degenerált világban élünk, amikor meg sem tanuljuk kifejezni azt, hogy mit érez az ember, hogyan kell olyankor viselkedni, ha stresszes valaki, ha dühös valaki, ha feszült valaki, ha jól érzi magát. Ezeket mindet meg kell tanulni kifejezni, és nem ösztönösen állatmódjára kiengedni, mert ugye abból meg nagyon nagy problémák lesznek. Pláne most gondolj bele, mondjuk én ezzel a hatalmas érzelmi energiámmal, egy alacsonyabb érzelmi energiával rendelkező emberre én ezt mikor rátolom. Hát az a büdös életben többet velem beszélni nem akar, hogyha egy ilyet végighallgat. És például hogy nyilvánul meg mondjuk munkahelyi területen? Mondjuk a döntéseink folyamán, vagy tehát hogy érzelmi döntések alapján? Na várjál, itt is el kell különíteni. Itt már azért benne van a gondolkodása az embernek. Fontos az, hogy ki hogyan gondolkodik a döntéseknél. Mert van, aki reálisan látja, vagy logikusan szemléli a világot, és van, aki ugye pont az ellenkezője. De hogyha a munkahely, az nagyon jó lenne, hogyha például minden HR-es
tisztában lenne ezekkel, és nem csak nagyobb multicégeknél végeznének ilyen személyiségelemzést, hanem tényleg minden cégnél. Mert már ebből meg lehet mondani, hogy ki mire alkalmas. Például vannak azok a típusok, akik abszolút nem jók vezetőnek. Egyszerűen nem bírják, nem tudnak irányítani, nem arra termettek. És vannak, akik meg kifejezetten vezetőknek teremtek, de van a köztük is olyan, akinél viszont vigyázni kell a struktúrára, vagy ne legyen fölötte senki, vagy mindenképpen olyan legyen fölötte, akit ő nem akar leigázni. De ha ezeket tudjuk, akkor őket meg lehet érteni, és jó helyre lehet berakni egy hierarchikus sorrendbe is, és olyan helyre lehet berakni az embereket, ahol ők is jól érzik magukat, és látszani is fog, tehát hogy abba a munkakörbe, tehát hogy ott abban a társaságban ő pont úgy oda fog illeni, mert egyszerűen oda passzolnak. Hányszor van olyan, hogy családok terelnek valakit mondjuk a diploma felé, ugye? Ez annyira tipikus. Ugye régen, még a nagyszüleink korában inkább voltak ezek a mezőgazdasági munka, fizikai munkák. Utána jött előtérbe, hogy már a nő is tanulhatott, és egyre többen elkezdtek tanulni, és ebben látták meg ugye a lehetőséget. És akkor jött az, hogy mondjuk már 2 diplomás szülő van, és akkor jön a gyerek, hát az én gyerekemnek csak diplomásnak kell lenni. És egyszerűen a gyerek bukdácsol, és a szülő és a gyerek között olyan konfliktus van, hogy tönkreteszik a gyerek életét, meg a magukét is egyébként. Holott, ha mondjuk egy ilyen személyiség vagy sorselemzést megnéznének, hogy az a gyerek mivel jött le, milyen feladatai vannak, akkor lehet abban a pillanatban így tennék fel a kezüket, hogy nem tudom, hanem keressünk más utat. Én tudok például olyat, ahol az illető ugyanígy tolva lett, hogy na akkor tanuljál és a többi, és teljesen más szakmája lett, és boldog, és keres annyit, mint egy ember diplomás szakmával. Igen, mert hogy ugye nagyon sokszor van valami, amire a szülők azt mondják, de hát fiam, ebből ugye nem lehet megélni. Pedig hogyha valakinek az feladata, vagy szereti szívből csinálni, akkor meg lesz rá a lehetőség és tud benne érvényesülni. Pontosan, tehát, hogy az emberek azt felejtik el, hogy ha valaki azt csinálja, és ott, ahol neki a dolga van, annak hozadéka lesz az, hogy annyit fog keresni, amire neki szüksége van. De az is tévhit, hogy egyébként föl kellene halmozni a vagyont. Van, akinek ezzel dolga van, meg azt kell megélnie, hogy ő világot lát, hogy mindent megvesz, mert valószínűleg nem szabad, hogy ebben az életében például elterelje a figyelmét az anyagi világ. Valószínűleg ezeknek az embereknek egy teljesen más feladata van. De itt jön az, hogy összehasonlítjuk magunkat mindig egymással. Mert bezzeg neki, mivel tud ő többet, miért érdemli ő meg, és én miért nem, miért vagyok én kevesebb. Nem vagy kevesebb. Neked most itt másra van szükséged. De mi lenne, hogyha úgy gondolkodnál, hogy mi van, ha én nem a helyemen vagyok, és azért nem kaphatok meg olyan dolgokat, amire vágyok. Mert amúgy ami a vágyam, és hogyha a saját vágyam, akkor arra minden támogatást meg fogok kapni, ha jó helyen vagyok. De ha nem jó helyen vagyok, akkor akadályoztatva vagy, így van. És például mit tudsz nekem arra mondani? Tehát ugye így az akaratérvényesítés szempontjából ez hogy nyilvánul meg? Ez hogy érted akaratérvényesítés szempontjából? Tehát, hogyha mondjuk valaki nincsen tisztában azzal, hogy hogyan tudja érvényesíteni az akaratát, akkor ennek lehet-e valamilyen hátulütője? Persze. Tehát már mondjuk egy ilyen képletben az is megmondható, úgy, ahogy például a szexuális energia és az, hogy kinek van nagyobb étvágya, ugyanúgy az is látható, például már egy saját elemzésben is látszik, hogy gondja lehet bizonyos dolgokkal, viszont egy párkapcsolatban ott még inkább, mert ott a kettő különbségéből lehet látni azt,
hogy ha valahol nagyon elnyomják valakinek az akaratát, és még hajlama is van rá, akkor például képbe jöhet egy alkoholizmus. Tehát itt jön az, hogy mondjuk egy alkoholistának már ezzel lehetne segíteni, ha ő megismerhetné önmagát, meg a környezete, és lejjebb vennénk ebből a nyomásból, lehet, hogy könnyebb lenne letennie például az alkoholt. De addig, amíg valaki nem indul ebbe az irányba, és beszélünk még arról is, ami ilyen irányba most haladunk, nem érdekel a másik. Te találkozol-e azzal, hogy megpróbálod kifejezni, hogy neked mire lenne igényed, de egyszerűen a környezeted meg sem hall? Hát van, amikor falba ütközöm ezzel, de hál' Istennek, hogy amióta egyre többet tudok magamról, egyre jobban tudom én is érvényesíteni az érdekeimet, meg inkább tehát sokkal jobban fel tudom vállalni, hogyha valami nem úgy van, ahogy én szeretném, vagy nem esik jól, és jobban ki tudok állni magamért. Ennek köszönhetően meg nyilván megjavultak a kapcsolataim is. Igen, és egy kicsit azért ösztökéljük már az embereket arra, hogy tényleg miért jó elindulni. Nem könnyű, mert nagyon sokszor én például 30 éves elmúltam, amikor elindultam így igazán az önismeret útján, és már most betöltöttem a 40-et, de még mindig csak kapirgálom azt a részemet, ahol jobban ki kellene állni azért, aki én vagyok, hogy igen, néha nehéz, meg kicsit félelmetes. Én személy szerint el tudom mondani, hogy igen, megjelennek az emberben félelmek, megjelennek azok a félelmek, hogy akit szeretek, mi van akkor, hogyha elveszítem, ha nem áll velem többet szóba, főleg egy családtag. Ki szeretné a szüleit, a testvéreit elveszíteni? Viszont meghasonlulni és egy életet leélni úgy, hogy őnekik megfeleljünk, azért, mert mondjuk kommunikációban sem erősek, és nem akarják meghallani, hogy neked mi lenne jó. De te nem vállalod azt, aki vagy. Az benned fog egy feszültséget okozni. Viszont, amivel én ösztönözni szeretném a hallgatóinkat, nézőinket, hogyha belemertek állni, akkor, ahogy Csilla mondta, az a kapcsolat megváltozik, és jobbá válik. De hiú ábrándokat se keltsünk. Igen, lesznek olyanok, akik kilépnek az életünkből, viszont valószínűleg ők már eddig sem adtak az életünkhöz többet, hanem inkább kevesebbek lettünk általuk ezáltal, hogy nem önmagunk voltunk. Meg szerintem, ahogy az ember változik, úgy más embereket fogunk úgymond bevonzani, vagy más emberekkel lesz dolgunk, akik viszont abban fognak segíteni, hogy a valódi önmagunká váljunk. És sokkal kiegyensúlyozottabbak, sokkal boldogabbak leszünk. Igen. Úgyhogy arról még beszéljünk már, hogy szerinted mikor érdemes megcsináltatni az első ilyen személyiség és sorselemzését az embernek? Hát az egyik ilyen szerintem a pályaválasztás gyereknél. Ez mindenféleképpen sokat segít, de nem tudom, hogy mire gondolsz. Arra én legalábbis, ha nekem megadatik, hogy gyermekem lesz, akkor én azzal fogom kezdeni. Nem előtte, mert a név az még kevés hozzá, mondjuk akkor már a személyiségét azt már úgy meg lehet mondani, viszont azután, ahogy megszületett, én azonnal meg fogom neki csinálni ezt az elemzést, azért, hogy igyekezzek nem a saját képemre formálni, mert a saját képemből csak egy másik másolat lesz. Egy másolat születhet, viszont az ő sorsához már nem én kellek, mert akkor ő nem született volna meg, akkor meg tudtam volna én is csinálni azt a feladatot, vagy bárki más. Ő azért születik annak, ami, mert neki az a dolga, és neki azzal az eszköztárral könnyebb megoldani. És ha én már rendelkezek ezzel a tudással, akkor én miért ne segítsem az ő útját, hogy azt próbálom neki hagyni, hogy önmaga lehessen, és amiben én hozzá tudok adni, hogy önmaga lehessen, azokat meg is teremtsem, azokat a feltételeket. És ez nagyon sokszor nehéz, mert nekem például a környezetemben is van olyan, ahol
ahol a gyermek későn fekvő típus. És az anyuka például ugyanolyan, mint én, hogy sok alvásra van szüksége. De ezt annyira jól összerakták. Tehát például azzal, hogy a gyermek kapcsolódik az anyához, már az energia szintje megváltozik azokban az időszakokban, vagy ott a kezdeti időszakban, amikor a gyereknek sokkal több szüksége van az anyára. Tehát, hogy vannak ilyen átmeneti időszakok, amikor egyszerűen az életed adja azt, hogy te ezt meg tud teremteni. De ha nem csinálod, akkor nem lesz, akkor a saját mintáidból fogsz merítkezni. És akkor utána jön a következő, igen, pályaválasztás is nagyon jó dolog, a másik, amint meghallod, hogy ez létezik és mit adhat az életedhez, hát azonnal üljél neki és nézd meg, hogy Úristen, ez lennék, és akkor nézd meg, hogy biztos, hogy ebbe az irányba tartok? Biztos, hogy így élem a mindennapjaimat? Ha nem, akkor meg kell keresni, hogy miért nem. És változtatni kell. Meg nekem még egy dolog eszembe jutott, és talán ez az egyik legfontosabb, hogyha mindig folyton ugyanazokban az ismétlődő körökben találjuk magunkat, és egyszerűen nem értjük, hogy miért tapasztalom én már mindig megint ezt, miért történik velem megint ez, akkor szerintem megint csak érdemes egy ilyenre elmenni. Meg egy párkapcsolat. Tehát a párkapcsolatban van még a másik olyan eset, amikor esetleg gyakran vannak ilyen ütközések. És az is abból fakadhat, hogy már mondjuk túl vagyunk a lila fájtlas időszakon, és meglátjuk a másiknak a valódi ényét, ne adj Isten, az összeköltözés megtörténik, és akkor ott ugye találkozunk sokkal gyakrabban a viselkedési mintáival, tényleg azzal a személyiséggel, aki önmaga, és akkor valami úgy nem passzol. És csak azt érezzük, hogy feszültség van bennünk emiatt, és hányszor van az, hogy nem bírják egymást elviselni már itt az emberek, és itt külön is mennek, megszakadhat egy párkapcsolat. Holott, ha megismernék a másikat, akkor sokkal toleránsabbak tudnának lenni, mert hogy így el lehet fogadni azt, hogy de ő ilyen. És a tudatosság az nagyon sok mindenen átsegít, pláne egy párkapcsolaton. Mert ugye a párkapcsolat, a szerelem, az egy tévedés, hogy egy érzés. Azt valaki ugye elnevezte, de az igaz szerelem, a szerelem az egy döntés is. Az, hogy társul hozzá az elején egy érzés, az a teljesen más téma, megvan az oka, hogy miért, és hogy miért kell annak ott lenni, de sokkal fontosabb, ami utána történik, hogy hogyan tudják egymást építeni a párok, és azt, akik önmaguk, hogyan tudják egymással többé tenni. Szerintem ez lenne fontos az életben. Meg akár lehetne ez is egy ilyen zárszó, hogy ezért érdemes. Így van. Úgyhogy ha felkeltettük az érdeklődéseteket, akkor akár én, akár Csilla, ebben már jártasak vagyunk, úgyhogy forduljatok hozzánk bátran, mi vállalunk ilyen elemzéseket is, akár kiértékeléssel, akár csak szimplán leírva, és akkor otthon olvasgatással és önmunkára, kinek melyik az útja, kinek melyik könnyebb. Úgyhogy köszönjük a figyelmet! Reméljük segítettünk ezzel, minden jót nektek, sziasztok! Sziasztok!